Főhajtása kulák áldozatok emlékművénél. Pródi Gyula 5. út novellája címével jegyzett zenés irodalmi összeállításra és közös emlékezésre várta november 2-án vendégeit az Imotai Hidasház. A Túritéri Kopjafánál tartott vasárnap megemlékezést a Palotai Turul Társaság az 1956-os forradalom és szabadságharc leverésének évfordulóján. Tököt görgettek, seprűt röptettek, illetve óriás pókháron is át kellett jutniuk azoknak a gyerekeknek, akik részt vettek a Várpalotai Gyerekpalota péntek esti tök jó túráján. Köszöntöm a Hírmozaik nézőit! Bár az evangélikus egyház sem minden szentek napját, sem a halottak napját nem tekinti ünnepnek, de mégis szívesen tette meleget a meghívásnak. Dr. Zsednai Józsefné várpalotai evangélikus lelkésznő mondta el mindezt az elmúlt csütörtökön a Felsővárosi Kulák áldozatok emlékművénél megtartott főhajtáson. A Felsővárosban évek óta hagyomány, hogy november első napján ökumenikus főhajtás keretében emlékeznek a kulák áldozatokra a városrészben felállított kulák keresztnél. A lelkésznő gondolatai, valamint az összegyűltek közös éneklésén túl Kovácsné Sós Bernadett és Antal Eszter szavalatai tették ünnepélyesebbé a mécsesek meggyújtását az emlékmű tövében. A Felsővárosban felállított kulák emlékműnél évek óta tartanak ökumenikus főhajtás november első napján. Antal László, a városrész önkormányzati képviselője, minden évben más felekezet lelkipásztorát kéri fel a megemlékezés vezetésére. Megemlékezők, mint minden évben most már hagyományosan összejövünk itt ennél az emlékműnél. Egyrészt, hogy emlékezzünk azokra az elhunytakra, akikhez nem biztos, hogy eljutunk, mert a távolban vannak. Másrészt pedig ez az emlékmű ugye a Felsővárosban több családra is emlékeztet, akik a kulák törvények hatája alá esve különböző szenvedéseken mentek keresztül, és így a megemlékezésünk őróluk is szól. És a sírőn érődöm, jó kedvű vígságot követnek énségek, s lát szomorúságot, ki vidáman ébred. Az idei eseményen dr. Zsednai Józsefné, a város evangélikus közösségének lelkészen mondott ünnepi beszédet a kulák keresztnél. Ünnepi gondolatainak vezérfonalát Lukács evangéliumának naini feltámasztás története szolgáltatta. Együtt sírni, együtt szomorkodni, lehet jó a fájdalomban, de ha nincs ebből kiút, hogyha nincs fénysugár, akkor csak egymás fájdalmát erősítjük. De van fénysugár, mert van evangéliumunk. Az egyik evangéliumból, Lukács evangéliumából olvasom Isten igéjét, az egyik feltámasztási történetet, amit bizonnyal sokan ismerjük. Ezután elment Jézus egy Nain nevű városba, vele mentek tanítványai és nagy sokaság is. Amikor közeledett a város kapujához, íme egy halottat hozta kifelé, egy özvegyasszony egyetlen fiát, és a városból nagy sokaság követte. Amikor az úr meglátta az asszonyt, megszánta és így szólt hozzá, ne sírj. Azután odalépett és megérintette a koporsót. Akik vitték, megálltak, ő pedig így szólt, ifjú, neked szólok, kelj fel. Erre felült a halott és elkezdett beszélni. Jézus pedig átadta az anyjának. Bár az evangélikus egyház sem minden szentek napját, sem halottak napját nem tekinti ünnepnek, de mégis szívesen teszek eleget ennek a meghívásnak, mondja a lelkésznő. Evangélikus lelkészként eljöttem, illetve evangélikus gyülekezeti tagokként eljöttek a híveink a mai megemlékezésre, pedig evangélikus egyházunkban nincs is ma ünnep. Mi nem tartjuk a minden szentek ünnepét és a halottak napját, de nekünk is vannak halottaink. Ezért bármikor mi is visszaemlékszünk azokra, akik már előre mentek, köztük azokra is, éppen itt a
kulák kereszt mellett is, akik igazságtalanul szenvedtek, akiket meghurcoltak, akiknek az életük nem természetes módon ért véget. Gondolunk rájuk, megemlékezünk a halottainkról és a saját életünk mulandóságára is gondolunk, függetlenül a halottak napjától. Készülünk a magunk életének végére, és várjuk keresztény reménységgel azt, hogy találkozunk azokkal, akik előre mentek. Az összegyűltek közös éneklésén túl Kovácsné Sós Bernadett és Antal Eszter szavalatai tették ünnepélyesebbé a mécsesek meggyújtását az emlékmű tövében. És örökre pihenni végleg ide értek. Az élet folyója nem zúg többé nektek. Álmotok hitele, szerte foszlott köddé, a májusi szellő teremtő éneke nem hoz megújulást, elszállt az ihlete. Oik még visszanéz, és látni vágy, hullott almát a kertben, vagy egy bölcsőt talán ajtó mellett, piros ernyő alatt. De késő már, gyerünk, ahogy a harangok konganak, mind ballagunk, mind másként a csillagok mögött, a puszta körfalán. Ahányan végre így együtt vagyunk, mind elmegyünk. Az elhalálozás miatti veszteségérzet nem felekezet függő. Legfeljebb a hitünk szerinti hozzáállásunk más egy kicsit. Emelte ki beszédében a lelkésznő. És ha nem lennének bánataink, fájdalmaink, ha nem lenne gyászunk, akkor talán eszünkbe se jutna, hogy szükségünk van rá. Hát minden bajt és minden gyászt a javunkra fordít a mi úrunk. Észrevegyük, hogy szükségünk van rá, és el ne veszítsük azt az igazi jót, amit ő szánt nekünk. Jó, ez az ökumenikus megemlékezés évről évre, amikor a közös reménységünk szólalhat meg a gyászban is, friss vagy akár régi gyászt hordozók között. Van Krisztusunk, van reménységünk, van Krisztus által üdvösségünk, és kell, hogy azokban a napokban, amikor az ország a temetőket járja, ne csak a halálra gondoljunk, hanem arra az életre, amit nekünk megváltó Jézusunk megszerzett. A megemlékezés végén virágokkal, mécses gyújtással hajtottak fejet elhunyt szeretteik, és a város részből méltatlanul elhurcoltak emléke előtt a résztvevők. Kródi Gyula 5. út novellája címével jegyzett zenés-irodalmi összeállításra és közös emlékezésre várta november 2-án vendégeit az Inotai Hidas Ház. A halottak napjára időzített rendezvényen elhangzott többek között Kródi Gyula Szimbád útja a halálnál című novellájának részlete, Kemény Géza temetés Vivaldival, valamint Gonda Júlia Csak ne érjen készületlen című verse is, mely utána megjelentek, közösen mécses gyújtottak azokért, akik szívükben űrt hagytak távozásukkal. Az Inotai Hidas Ház várt vendégeket közös emlékezésre és mécses gyújtásra halottak napján. Az Inotai Kultúrsziget életében hagyomány, hogy a szezon végeztével még kétszer kinyitja kapuját a Hidas Ház. Az egyik ilyen alkalom a közös halottak napi megemlékezés. Halál sokféle van. Megérdemelt, értelmetlen, vágyva várt és váratlan, mint Kródi novellájának hősnőjé. Ahogy a dohány csomagolásán feltüntetik, a dohányzást halált okozhat. Úgy homlokunkon hordjuk az írást, a születés halált okoz. Tudjuk, de nem hisszük, ez csak mással eshetik, meg gondoljuk, s tényleg. Csak a más halál. Nekünk, akik maradunk. Hitünk szerint, aki elmegy, már megtalálta helyét az ég alatt, neki a holnap már csak az a nap, amely elindul nélküle. De mi emlékezünk bárhol, bármikor, bárkire, most itt, a Hidas Házban, a hűvös novemberi estében, arra, akik szívünkben űrt hagyott.
Úgy emlékszem, Judit az első rendezvényünk után nyilatkozta, hogy a zeneszerzők, költők szebben tudják elmondani mindazt, amit érzünk mi, a még élők. Amikor összejövünk költők szavával emlékezni az elhunytakra, tulajdonképpen nem őket sajnáljuk. Hitünk szerint ők már jó helyen vannak, és ebbe szinte valamennyi vallás egyetért. Ilyenkor mi a hiányukat siratjuk. A hiányuk miatt hullajtunk könnyeket. Nekünk, az élőknek fáj. Az idei rendezvény címét Kruditól kölcsönözték a szervezők. A Szimbád találkozása a halállal című novella alcíme az ötödik út. Az írás egy értelmetlen halálról szól, egy fiatal lány önkéntes haláláról, s e köré a motivum köré épült a Körmöci Judit, Horváth Gábor és Kis János által előadott, zenével összekötött irodalmi válogatás. A rendezvényen elhangzott többek között Kródi Gyula Szimbád útja a halálnál című novellájának részlete, Kemény Géza temetés Vivaldival, Szilveszter Anita, Itt maradtam, valamint Gonda Júlia, Csak ne érjen készületlen című verse is. Október, Mécsláng, sárga fény, látom a magasság szemén. Egy kokorsónál feketében állok a csobogó zenében, s bár torkomig ér, meg kell halni, mégis mind holtig élni kell. Átzeng a temetőn Vivaldi, hiszek a hegedű szavának. Ez a csacsogó boldog bánat voltam én is, leszek még akkor is, ha már nem is lehetnek. Nem gyűrsz le röggel régtelenség. Méhed repesztem fűben, fában. Fa jajgó lelke. Hegedű leszek. S egy álmodó kezű feloldoz meglelt dallamában. Minden elment, és én itt maradtam. A magány kísér még hűségesen. Vándorlásban a cél bizonytalan, csak az út, ami mindig jön velem. Elfáradtak a bokrok és a fák, csendjében alszik az egész liget. Nyugszik bennem is a parázsló láz, bús szívem titkos kertjében pihen. Meddig tart, míg fényem elér téged, és meddig míg jön a feltámadás? Pusztulás szűnni hiába kérem, kripta levegőt fúj már a halál. Minden elmúlt, és én itt maradtam. Megállt bolygó lelkemben az idő. Megkövült létemben hívnak szavak. Szikkadt múltból a jelenem kinő. Sokan gondolnak úgy a halálra, mint valami szörnyűségre. Pedig ez csak az élet része. Ahogy a sötétség, a világosság hiánya, a hideg, a hő nélküli állapot, a halál is része az életünknek. A régi öregek mondták, suba-subához, guba-gubához, én teszem hozzá, élő az élőhöz, holt a holthoz tartozik. Én hiszek benne, hogy az ember társas lény, és társaságban könnyebb mindent elviselni. Ezért hívunk mi vendégeket ilyenkor halottak napján, hogy segítsünk nekik, szeretteik hiányát elviselni, és ők pedig nekünk segítenek. Mert bennünk is élnek hiányok. Ezért gyűjtöttünk Mécsest itt most, a Hidasház udvarán. A Hidasház következő, szezonon kívüli kapunyítása
advent harmadik vasárnapján az öröm gyertyájának meggyújtása lesz. A turitéri kopjafánál tartott vasárnap megemlékezést a Palotai Turul Társaság az 1956-os forradalom és szabadságharc leverésének évfordulóján. Annak ellenére, hogy 62 évvel ezelőtt november 4-én a világ legerősebb hadserege megszállta Magyarországot ideiglenesen 40 évre, az 1956-os forradalom győzött, hangsúlyozta a megemlékezés szervező civil szervezet elnöke a Nemzeti Gyásznapon. Az 1956-os forradalom és szabadságharc leverésének évfordulójából rendezett megemlékezést a Palotai Turul Társaság. A turitéri kopjafánál Gágó Zsolt egyesületi elnök kiemelte, a kommunista diktatúra és annak vezetői jól tudták, hogy még egy forradalmat nem fog kibírni a rendszer, és nem szabad elfelejteni, hogy az úgynevezett gulyás kommunizmusnak nevezett vidám barak az 56-os forradalom következménye volt. Ez a terror, ez a szorítás a népen, amely a nép minden rétegére kihatott, kezdődve az egyházzal, az Isten üldözésével, a szerzetesek, a papok üldözésével, a családok, a kulákok üldözésével, a munkásosztály, a saját embereiket, a saját osztályát, a saját testvéreit, elvtársait ölték meg az értelmiséggel, tehát gyakorlatilag az ország egész rétegére kihatott ez az üldöztetés, amely a forradalom után a bebörtönzések és a halálra ítélések ellenére is, amely a legnagyobb gaztett az mellett, hogy természetesen még a mai napig is vannak köztünk élő emberek, és hát mi magunk is azt tanultuk Kádár Jánosnak köszönhetően is, annak a rendszernek és a vezetőknek, hogy az 56-os forradalom ellenforradalom volt, és ezt a mi szüleinknek nagy része valószínűleg tudomásom szerint és tapasztalatom szerint el is hitte. Ennek ellenére, hogy ezt mindezt elhazudták és végig tudták csinálni, ez a forradalom győzött. Mi a szabadság? Aki az élet iskolájában ezt a tételt húzza, nagyon felkészültnek kell lennie, hogy jól felelje. Ez a fogalom nehezen megfogalmazható létállapot. A megemlékezésen a Palotai Turul Társaság tagjai adtak műsort, melyben Tóth József gondolatai mellett Gágó Zsolt, Gágó Zsófia, valamint Vaszili Zsolt énekkel és zenei kísérettel működtek közre. Az 1956-os forradalom leverésének emléket állító kopjafánál a megjelentek mécseseket gyújtottak és koszorúkat is elhelyeztek. Várpalota város önkormányzata részéről Trejer Imre önkormányzati képviselő és Szalkai Károly, a Jobbik Magyarországért mozgalom nevében Galambos István önkormányzati képviselő, míg a Palotai Turul Társaság képviseletében Stanke Zoltán és Vaszili Zsolt egyesületi tagok tisztelegtek a forradalom áldozatai előtt. Tököt görgettek, seprűt röptettek, illetve óriás pókhálón is át kellett jutniuk azoknak a gyerekeknek, akik részt vettek a Várpalotai Gyerekpalota elmúlt péntek esti tök jó túráján. A Halloween jegyében rendezett programon rekordszámban több mint 100 gyermek és szülei vettek részt, akik a belváros 7 helyszínén bizonyíthatták ügyességüket és bátorságukat. Tök jó túrát tartott a Várpalotai Gyerekpalota Alapítvány. A rendezvényen sok színes és izgalmas feladatokkal várták az érdeklődőket. A túra a Gyerekpalota játszóház elől indult, majd oda is érkezett vissza. A gyerekeknek a 7 állomáson különböző feladatokat kell végrehajtaniuk. Lesz itt tökgörgetés, söprűröptetés, söprűn röpülés, óriás pókhálón való keresztüljutás, szellemek a pókhálón, és Dobj le című játék. A Gyerekpalota Alapítvány célul tűzte ki, hogy ebben az évben Halloween jegyében rendezvénysorozatot indít. Ennek az egyik állomása volt a pénteki tök jó túra, melyen több mint 100 gyerek és családja vett részt. A túrán résztvevő családok tombolát kapnak a regisztrációkor. Ezen tombola azon célt szolgálja, hogy Várpalota város önkormányzata a mostani túrát támogatta, és azt gondoltuk, hogy mi ebből a támogatásból a családokat szeretnénk jutalmazni, ezért különböző ajándéktárgyakat vásároltunk. Többek között dekatlonos sportutalványt, ide a játszóházba lehet szülinapot, családi belépőt, bérletet nyerni, illetve a túrát teljes egészében végig
teljesítő gyerekek ajándékcsomagban részesülnek. A Gyerekpalota Játszóház 2017. novembere óta várja a családokat. A születésnapi zsúrok helyszíneként is szolgáló létesítmény számos módon kínál mozgás lehetőséget a gyerekeknek. Ilyen nagy rendezvényünk ebben az évben már nem lesz. Ebben az évben a Nyuszi Váró hét próba volt az, ahol alapítványunk először szervezett ilyen városi rendezvényt, akkor a Fitten Várpalotaért Sportegyesület társszervezésében. Az adventi időszakra tematikus hétvégékkel, meseolvasással, diafilmvetítéssel, valamint kézműves foglalkozásokkal is készül a Gyerekpalota Alapítvány által működtetett játszóház. A Hírmozaikot látták, adásunkat most a Forgószínpad Színházi magazinnal folytatjuk, majd a Globó világjáró jelentkezik. Köszönöm, hogy velünk tartottak, további kellemes estét kívánok, viszontlátásra!